Az előző részben megpróbáltunk rendet tenni Budapest utcáin, de most a víz is harcba száll ellenünk. A város ugyanaz, de a helyzet megváltozott. Mostantól mentőhajókat is be kell vetnünk. Ebben a részben aktiválom a Water Operations kiegészítőt, amely új vészhelyzeteket, vízi egységeket és áradásveszélyes zónákat hoz a játékba. És bár a Duna nyugodtnak tűnik, nem minden az, aminek látszik. Ez itt a szerdai szimulációk, a Vanvantu Operator játék bemutatásának második epizódja, ahol az életek a folyón is múlnak. Üdvözlet mindenkinek, újra itt vagyunk Budapest utcáin, és újra Dél-Budán, illetve Csepelen fogjuk próbára tenni a tudásunkat, ám ezúttal a szerdai szimulációk gameplay sorozatot úgy építettem föl, hogy minden alkalommal egy-egy új kiegészítő DLC-t is hozok a játékba, és micsoda véletlen, pontosan 3 DLC-je van a Vanvantu Operatornek, ami jelenleg elérhető. Ezek közül elsőként jelent meg a Water Operations nevezetű, amely új játékmechanikákat fog hozni a játékba, mint neve is mutatja. Itt a járműparkunk majd vízi egységekkel fog bővülni. 10 darab karrierpontunk van, költsük el akkor ezeket. Alapvetően minden területet el lehet érni, ami itt található, csak arra kell vigyázni, hogy megfelelő helyen kattintsunk rá. Ha már Water Operationsről van szó, akkor itt a Dunának a középső szakaszát mindenképpen kioldanám. Itt a 9. kerületnek ezt a kis csücskét, és jöhet a 20. kerület is, ez már egy nagyobb falat lesz. Próbálok azért úgy terjeszkedni, illetve úgy felhasználni ezeket a karrierpontokat, hogy lehetőleg ne nőjük túl magunkat, tehát el is tudjuk látni a feladatunkat. Például a 12. kerületet most biztos, hogy nem fogom kioldani, mert túlságosan nagy területen kéne akkor ellátni a feladatainkat, ugyanez a helyzet Budaörssel és Török Bálinttal is. Kezdjünk is akkor neki a következő küldetésnek. 56 millió forintból tudunk gazdálkodni, és rögtön az elején akkor be is igazítanám a tűzoltóautókat, mentőautókat, és most már hajókkal is rendelkezünk, ezeket alapból meg is kaptuk a játékban, vannak itt tűzoltóhajók, rendőrhajók és mentőhajók, tehát ez egy jelentős bővítés volt a Vanvantu Operator életében. A hajóink azok több helyen találhatóak, itt van például 2 a Francia-öbölben, ez pedig Csepelnek egyik tava lesz. Annyira nem vagyok ismerős Csepelen, de hogyha ti tudjátok, akkor írjátok meg ezt kommentbe, és próbálom azt az elvet követni, hogy mindegyik kerületre legalább egy tűzoltó, egy mentő, illetve egy rendőri egység jusson. Lehet, hogy ezt a hajót is el lehet irányítani, igen, jobb klikkel ez működni fog, úgyhogy akkor egy mentőhajót, illetve egy rendőrhajót így rögtön az elején ki is vezénylek a Dunának a középső szakaszára. Egyszerűbb ezt most megtenni, mint hogy később innét kivarázsolni őket, mert az nyilván időbe fog majd kerülni. Azt se tudom egyébként, hogy fognak majd ezek innét kijutni, de nyilván van valamilyen csatorna, amin keresztül majd ki fognak menni. Egyébként én tőzsgyökeres budapesti vagyok, de még életemben nem voltam ennél a tónál. Lehet, hogy éppen ideje lesz majd oda elsétálni egyik alkalommal. Vegyünk akkor új egységeket is. Sok minden közül lehet választani. Vegyünk egy biciklis rendőrt, itt rögtön 2 is fognak tudni ezen majd ülni. Azért kaptak ilyen maszkot, ahogy mondani szoktam, pofatakarót az emberkék, mert hogy Charity Mask nevezetű DLC-t, illetve ez inkább egy ilyen Content Creator Pack is megvettem.
Egyébként most igen jó árban kapható a 112 Operator, ez nem a reklám helye, de most vettem észre, hogy Steamen 20 euró helyett 5 euróért, és bezsákolhatod az alapjátékot, és gyakorlatilag az összes kiegészítőt meg tudod szerezni további 5 vagy 6 euróért. Ezért a kiegészítőért, ami rendesen 6 euróba kerülne, én most fizettem összesen 1 euró 15 centet, ami még ilyen euró árak mellett is jónak számít. Nézzük meg még azt, hogy milyen tűzoltó kocsik közül lehet választani. Szerintem 2-3-at mindenképpen vennék. Ez a Hydrobank, ez egy nagy kapacitású tűzoltó autó lesz. Az embereket nem vettem föl hozzá, de majd most. És ez csak egyetlen egy embert fog tudni befogadni, viszont ezzel majd hatékonyan lehet oltani a nagyobb tüzeket is. Nézzünk még egy mentőautót. Azt nézem, hogy miből van több. Az a mentőautó, ami nagyobb kapacitással rendelkezik, az előző alkalommal is probléma volt, tehát mindenképpen vennék még egy olyat is. Szerintem majdnem mindent jól elhelyeztünk, már is indulhat a játék, még esetleg ezeket ide berakom, megpróbálom úgy, hogy arányos legyen, ezt egy picit közelebb lehet rakni a 9. kerület csücskéhez, ami már egyébként nem is a 9. kerület, hanem a 19. kerület, mert itt föl lehet ismerni a Kós-Károly teret, illetve a Vekerle telepnek a jellegzetes alaprajzát, és itt a Vekerle telepnek a szélén van a biciklis rendőr, toljuk be ide a Kós-Károly tér közepébe. Még egy egységet veszek. Hajónk az van bőségesen, az látszik, hogy sokat adott a játék. Szerintem akkor jöjjön most ez a tűzoltó autó, ami kisebb tüzek oltására lesz alkalmas, viszont gyorsabban oda tud érni a helyszínre, és az idő az bizony egy fontos faktor lesz. Több kerületet nem adunk hozzá a játékhoz, indulhatunk. Nézzük, milyen események lesznek. Rögtön az elején egy megrongálódott útjelző tábla, most ide tűzoltó autó fog kelleni. Közben a hajók azok járőröznek. Itt valaki összegrafitizte a falat, na ehhez szerintem bőven elég lesz, például, hogyha biciklis rendőrt küldjük ki, némi kis probléma, megrongálódott hajóval, illetve úgy tűnik a városban is elkezdtek égni a házak. Nem, itt ráadásul ember égett meg, akkor viszont ide biztos, hogy mentőautót is kéne vezényelni. Itt van az első olyan eset, amihez mindhárom kell, egy komoly autóbaleset, úgyhogy ide rendőrség, tűzoltóság és a mentők is mehetnek. Valamint gyerekrablás. Ide valaki olyan fog kelleni, aki érteni fog a nagyobb szerelő munkákhoz, mert hogy itt folyik a tűzcsap, ez eléggé általános probléma a városban. Itt pedig valaki még stroke-ot is kapott a változatosság kedvéért. Na, hol van nekem mentőautóm, csak jó messze. Andrew City Life életvédelmi alosztály, haló. Valaki összefirkálta a falat. Hol történt? Bigszádi utca 204-ben. Na, az viszont tuti, hogy Bigszádi utca 204 az nincsen. Mert nem olyan hosszú az a Bigszádi utca, de nem baj, itt van a közelben. Ki volt az? Nem tudja. Lehet, hogy van engedélyük? Hát
horogkeresztet fölrajzolni, arra egészen biztos, hogy nincsen engedélyük. What else is he drawing? Valami mást is rajzol? Hát figyelj, most már megmondhatod neki, hogy menjen a vérbe, mert mindjárt kiérünk, úgyhogy ha esetleg I'll send someone to take care of the situation. bántanának, akkor is megoldható a dolog. Itt is vagyunk. Sebő Sárit el fogják kapni, illetve Mezei Péterkét is. Úgy tűnik, hogy ebben a részben, amivel a legnagyobb problémánk lesz, az a graffiti. Sikerült ezt megoldani. Közben itt van már a Water Operationsnek a küldetése, egy fuldokló embert kell kimenteni, és ezt csak hajóval tudjuk megtenni. Ezt nem tudom, hogy miért nem sikerült megoldani. Itt az autóbalesethez meg még mindig nem értek ki, ennyi-benye. Dalszínház utca. Valaki beszorult a felvonóba. De hát ott a gondok, ő nem tudja kiszedni. Vagy van ilyen liftkezelő. Közben még egy drogcsempész is, de nem baj, ezzel a kis motorral gyorsan utol fogjuk érni. Gyorsabbak vagyunk, itt jön fölfele a Soroksári úton. Csak közben persze ne unatkozzunk. Ide szerintem egyébként inkább rendőrség kéne, mert egy ember a vízbe esett, aztán lehet, hogy majd a mentők is kellenek oda. Itt meg ezt nem tudják elszállítani, és itt sem. Úgy tűnik, a graffitiseket be akarják vinni. Haló, haló, miben segíthetünk? What's the emergency? Valaki követi Who followed you? a hölgyet, de az is lehet, hogy csak képzelődik, mert ugye vannak kamuriasztások. Where are you? Hol vagy? Kerepesi út 254. Le tudja Describe the person who írni, followed you. hogy ki követi önt, kedves hölgyem. Tudod mit? Akkor ide küldöm a graffitisektől. Akkor lehet, hogy ezek el fognak iszkolni. Do I understand Nincsen correctly, arca. you said he's Miért nincsen faceless? arca? He has no face. Does he have a mask Maszkot on? visel? Oké, Okay, küldök hold on. I'm valakit. sending help as fast as I can. Lehet, hogy képzelődik, valaki kijött a horrorfilmből, és úgy tűnik, hogy akkor a megrongálódott útjelzőhöz is rendőr kell. Na, látom, hogy mi az, ami nincsen, ez a police transport. Ez az, amit majd venni kell legközelebb. És itt is. Nem tudod fölültetni a motorra? Olyan jó lenne. Hát, most nem fogunk nagyot teljesíteni, ezt már érzem, de nagy is a terület. Nyilvános szexuális aktus? Hát erről már lemaradtunk. Itt meg egy körözött bűnöző. Ja, igen, ez a halál, hogy csak így lehet egyébként átmenni. És egyébként itt azért nem tudunk átmenni, mert hogy nem a miénk még a terület. Ha már miénk lenne, akkor legalább erre meg lehetne kerülni. Jó, gyűjtsük be a rossz fiúkat, meg a kevésbé rosszakat is. Ti ezt mi nem tudjátok megcsinálni lassan. Itt a Farkasrét közelében egy hangosabb parti, és még van 3 perc. Leégett a kuka. Erről már lemaradtunk. És itt még egy drog túladagolás is. Illetve egy égési sérülés.
itt sikerült kirabolni egy hajót, a mentők mindjárt odaérnek, de igazából a rendőröknek lenne erre szüksége. Azt nem tudom, hogy miért ment ide 2 autó, de valószínűleg elkattintottam. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Nem mondom, hogy a helyzet magaslatán vagyunk, közben még egy gyerek is született, de azért igyekszünk. Te gyorshajtót azt kapjátok el, annak talán nem kell majd szállítóautó, hogy bevigyék. Most ez sikerült. Itt még mindig firkálják a falat. Az egyébként, hogy hol vannak a rendőrségek, azt abszolút a térkép fogja meghatározni. Azt nem tudom, hogy teljesen igazodtak-e ahhoz, hogy hol találhatóak az egyes rendőrkapitányságok a térkép szerint, csak azt, hogy ide fognak visszatérni majd az autók, és akkor innét tudjuk őket újra kiküldeni. Úgy látom, minthogyha az egy probléma lenne, hogy nincsen olyan hajónk, ami el tudná szállítani az emberkéket. És most már csak a folyamatban levő ügyeket kell lezárni, és azzal vége az első körnek. Igencsak tanúságos volt, mert sok esetet nem tudtunk megoldani, eléggé összeszaladtak itt a dolgok, úgyhogy a második körben ezt sokkal tudatosabban kell majd elvégezni. Most már lehet pörgetni. Ennek ellenére is mondjuk egy 80-as reputációt sikerült elérni. Hé, menjél vissza! Pont te kell lesz ide nekünk. Mindenki kiment, rendőrök, tűzoltóautók. 83%-os a teljesítményünk, 34 esetet sikerült megoldani, 31-et börtönbe is raktunk, 21 pedig kórházba került, 88 reputációt szereztünk, 11 millió pénzt. Nézzük akkor a következő kört. Egészen biztos, hogy nem fogok most újabb kerületet kioldani, mert nem lenne értelme, viszont az eddigi tanúságokat nézzük, hogy mi az, amit kéne nekünk vásárolni. Hajót azt nem is tudunk, pedig azt kéne. Hajót azt azért nem tudunk vásárolni, mert ahhoz kikötőt kéne építeni, ami laza 17 millióba kerül. Akkor amivel probléma volt, az az, hogy nem tudtuk elszállítani a bűnözőket, úgyhogy akkor egy járőrkocsit tudok venni. És ez tulajdonképpen ennyi, Imrével és Piroskával fölvértezve, és ezt a járőrkocsit pedig akkor átrakom ide, a belvárosba, és maradt 8,5 milliónk. Nézzük, milyen célokat kell teljesíteni. Nézzük őket sorrendbe. Vennünk kéne egy létrás tűzoltóautót, de ez nagyon drága, 27 millió pénzbe kerül, tehát erre még bőven kell gyűjtögetni. Meg kéne állítani még 3 darab gyorshajtót,
ez előbb-utóbb úgyis össze fog jönni, csak legyenek hozzá elég gyors járgányaink. Még 2 rendőrségi egységet kéne fölvenni, az biztos, hogy elkélne, most már, hogy ekkora területen folytatjuk a tevékenységünket, de ez is pénzkérdése, illetve a vandalizmussal szembeni küzdelemben tartsuk fenn a 90%-os hatékonyságot, ami azt fogja jelenteni, hogy gyorsabban érjünk ki az egyes bűnesetekhez, illetve a lehető legjobban tudjuk ezeket menedzselni. A különböző e-mailek közül szerintem ez a legfontosabb, hogy új járgányok érhetőek el, illetve megjelent rólunk egy negatív kritika is. Hát van ilyen, próbáljuk meg akkor a következő napot erőteljesebben csinálni. Rögtön egy hívással kezdünk. Halló, halló, életvédelmi alosztály. Where are you? Ég valahol valami, hogyha már köhög, akkor eléggé közel is lehet ehhez. Oké, meg küldöm is az autót. Is it spreading fast? Azt mondja, hogy olyan gyorsan terjed, mint a filmekben. Is there a lot of smoke? És elég gyorsan kell reagálni. Could you be more precise about the location? Laska utca 273, de már megyünk oda. We've just learned about a major fire that can take a large area. Ó, szóval, hogy itt? Aha, én azt hittem, hogy ez az a tűz. Nem, itt van a tűz. És ez egy... Már is küldök valakit. Már is küldök valakit. Lehet egyébként, hogy még el kellett volna futnia előle. Így gyorsan keressétek is meg az emberkét. Jönni fognak egyre másra az incidensek. Ez azt fogja jelenteni, hogy ide több mindent kell rögtön kiküldeni. Lehet egy picit le is lassítom a játékot, mert látszik az, hogy eléggé gyorsan történnek az események, és hát ennek következtében azért ez okozhat fejfájást. Menjetek ide és oltsátok el minél gyorsabban. Úgy tűnik, hogy viszont most minden ide koncentrálódik, közben viszont a kiránduló utcában megtalálták az eltűnt embert, és azért küldöm ki ezeket. Na most itt az a probléma egyébként, hogy maguk az autók is sérülni tudnak egy ekkora tűz által, illetve akár kórházba is kerülhetnek az emberek. Lehet, hogy ez nem a legjobb ötlet, hogy te itt kavérnyázz, te menjél vissza, mert itt nagyon terjed ez a tűz, de nagyon-nagyon. Mit küldjek én még ki? De hát nincsen akkora kocsim. Ja, itt van egy ilyen nagy batár, de ez mire odaér? Eddigre nagyon le fog égni itt minden. Operator. Most gyakorlatilag mindent oda küldök. Nem nagyon tudok más tenni. A csepeli illegális gyorshajtókat, vagy illegális versenyzőket addig kapjátok el. És ez nagyon keményen terjed. Úristen! Ja, és kifogytak a vízből is, de jó! What's your emergency? Miss, Közben how did this happen? Did he fall off the valaki boat? még beesett a vízbe. Közben persze azt nézem, hogy ezek hogy állnak. Tudsz úszni? Oké, akkor ne kezd el menteni. Milyen messze van? Mert hát ha ki tudod húzni. Oké, húzza, dobjál neki oda valamit, ami hasznos lehet. Life ring életem. Won't do. Ezt már előző alkalommal megtanultuk. Preferably a life ring. And keep an eye on your friend. Akkor
dobd oda. All right, throw the life ring close to your friend. Mekkora izű szemétség lenne, hogy hát amúgy ugorj be a Make sure that he vízbe. pushes the ring in his direction. Itt úgy tűnik, hogy teljesen kifogytak a vízből. Ez nagyon nem jó. Itt még egy jegyellenőrt is zaklattak. Try calling him. Próbáld meg szólongatni. Hát ha. Nem reagál, semmit se. Oké, még mindig fölajánlja, I'm sending emergency services. Watch his location. Don't take your hogy eyes off. ugorjon bele a vízbe. Nem tudom, hogy miért. Mindegy. Egy zsebtolvajlás. Ja, csak nagyon lassan találták meg ezt a Szakál Armandot, azért nem tudunk még oda menni. Közben úgy tűnik, hogy megérkezett a nagyobb tűzoltóautó, és akkor itt van a tűzcsap, itt tudják magukat föltölteni. Akkor ti is menjetek vissza, töltsétek föl magatokat, mert ez így nem lesz jó. Hát a fél kamaraerdő leég, gyerekek. Ezt most megbilincseljük, és akkor majd itt le fogjuk tudni tartóztatni. Na most ide is kelleni fognak tűzoltóautók, ide a buszbalesethez. Megjegyzem az, hogy egyszerre törjön ki tűz, legyen buszbaleset, meg még valami, az eléggé életszerűtlen, de jó. Ennyi minden történne, akkor nem csak a tények szólna erről, amit ugye bűntényeknek szoktak nevezni, mióta a TV2 elkurvult, már bocsánat a kifejezésért, pedig milyen jó csatornaként indult, de hát ez már a múlté. Viszont lassan sikerül felszámolni ezt a tüzet, ez legalább jó, ezeket már akkor vissza tudom ide küldeni, meg ezt is. És úgy tűnik, hogyha ezt sikerül felszámolni, az viszont nagyon sok pontot fog jelenteni, mert ez eléggé nagy katyvasz itt most. Itt még egy kidőlt fa, illetve egy leégett épület, illetve fegyveres rablás. Menjetek ide a közelbe. Még mindig ég egy pici területen az az erdő. De most már nem akarok többet használni erre. Sikerült eloltani a nagy tüzet, 13 pontot kaptunk ezzel. Itt zajlik az intézkedés, berakodják az emberkéket, de szerintem férni fog még oda, még itt a bankrabláshoz. Menjetek ki, meg akkor te is, itt a kerepesi temető felett. Ide pedig vigyük be az agresszív itasvezetőt is. Egy karambol, ide gyere, és itt pedig ez nem tudja, de meg tudta szerelni a dolgot. Egy karambol történt. Itt pedig autólopás. A biciklis rendőrrel tuti nem tudnánk ezt utolérni. Ezzel megpróbálom, remélhetőleg sikerülni fog. Ide nem tud eljutni a hajó, Csepel külsőre. Ezek viszont igen. És mindjárt le is jár az idő. Amennyire lehet, azért próbáljuk meg teljesíteni ezeket. Úgy látom, ez egyébként két különböző járgány. Ezek a jetskik, ez pedig ez a
dingi, de hát ide is csak egy ember fog beférni. Akkor viszont te mehetsz. Te pedig itt mi vagy? Te is jetski vagy, na akkor ezért nem sikerült bevinni őt. Ez is jetski, akkor ez a két alapegység van, rendőr, tűzoltó és mentőből a jetski, illetve a dingi. A jetski a gyorsabb, a dingi a lassabb, de a dingivel lehet embereket szállítani is. Wow! És 108 a reputációnk. Szerintem csak ezeket fogjuk itt elveszíteni, ami majd levonás lesz. Még itt menekül a gyanúsított, de ezt most meg fogod szívni, mert itt a Balatoni úton el fogunk kapni. És már csak kettő esetet kell megoldani. Ahhoz képest egyébként, hogy milyen katyvasz volt az elején, a végére egészen jól kialakult. Ezt a kettőt még hozzátok ide, és a bankrablásnak a sérültjeit még szállítsátok el. Itt viszont úgy tűnik, hogy megsérült Radomér a lövöldözésben. Egyébként akár meg is halhatnak. És most már csak ezt kell megoldani. És még itt van valaki, aki a bankrablásnak az áldozata. Police unit needed. Akkor valószínűleg itt is kilőttek egyet. Akkor muszáj lesz ide küldeni a nagy autót. A tanút bevisszük. És ahhoz képest egészen jól megadta a pontokat. 87,5%-os volt a teljesítés, viszont Zsinka megsérült, Szecsőszakál megsérült, a kutya megsérült, Székely Ond megsérült, és a Radomér is megsérült. 4 emberünk és egy kutya sérült meg a különböző akciókban, ami azt jelenti, hogy a következő napra ők kiesnek a forgalomból. Következő napra, vagy akár több napra is. 3 új e-mailt kaptunk. Az első ezek közül Orsós Lóránt írta, hogy újabb felszerelésre lenne szükség, mert a régiek már elavultak. A második Benkel Lorenztől jött, aki azt írja, hogy különböző új autók elérhetőek. Ez a Water Tender, aminek hatalmas nagy tartálya van, ez a tűzoltóautó kifejezetten alkalmas lesz majd ilyen erdőtüzeknek az oltására, illetve a Paramedic Flycar, ami gyakorlatilag elsősegély nyújtásra lesz jó, nem tudja bevinni az embereket a kórházba, viszont gyorsan lehet vele elsősegélyt nyújtani. Például mondjuk, hogyha valaki megvágja magát, akkor kimennek, gyorsan ellátják, és nem igényel kórházi ellátást. A harmadik e-mailünk pedig, hogy új felszerelést is kaptunk, méghozzá ezt a Svet öltözéket, amely hatékonyabb fegyverzetet fog jelenteni. Nézzük, hogyan állunk a célok teljesítésével, ezt még nem fogjuk tudni teljesíteni. Az, hogy még egy egységet fölvegyünk, az elképzelhető, valószínűleg arra lesz pénzünk, illetve még egy esetet kell megoldanunk, és akkor a vandalizmust is sikeresen letudtuk. Mielőtt a start gombot megnyomom, pedig akkor vennék új egységeket. Majd őket föl lehet szerelni különböző fegyverzettel, például ezzel a Svettel is. Itt látható, hogy kik vannak most kórházba, illetve meddig vannak kórházba. Székely Ond és a kutya került legtovább
kórházba, de legalább túlélték a dolgot, illetve akár ilyen kis robotot is lehetne venni. Ez arra lesz jó, hogy a bombákat hatástalanítsa. Lehet, hogy akkor ezt valahova, mondjuk ide, a 3-as egységre beteszem, és akkor átnevezem a 3-as egységet, mondjuk ide azt írom, hogy bomb D, vagyis bomb disarmed, és innentől kezdve akkor tudni fogom, hogyha valami bombát kell hatástalanítani, akkor ezt kell kiküldeni. Nézzük, mi van még itt. A célokról már szó volt, e-mailekről, időjárásról szó volt, a statisztika pedig itt látható, hogy hány napot teljesítettünk, a duties jelenti a napoknak a számát, és hogyha visszamegyünk az egységekre, akkor azt lehet látni, hogy az egységek közül vannak, akik még 6 napig kórházba lesznek, de Radomér és Szakálszecső is 4 napi kórházi ellátásra fog szorulni. Itt találhatóak a kerületek, illetve itt találhatóak a különböző épületek és felszerelések, amiket meg lehet venni. Például akár lehetne drónokat is vásárolni, ezek viszonylag olcsóbbnak tűnnek, mint a kamerák, úgyhogy akkor vegyünk egy párat, mondjuk egy 3-at, 4-et, csak óvatosan kell vele kattintani, hogy nehogy ebből probléma legyen. Például mondjuk itt nincsen egyáltalán egységünk, ide veszek egy drónt, illetve akkor veszek még egyet, kipróbáljuk, hogy ez hogyan fog kinézni. Ami nekem még kéne, hogy hogyan kell felszereléseket venni az embereknek, ezt úgy fogjuk tudni megoldani, hogy ide kattintunk az egységekhez, és azon belül pedig akkor itt lehet látni, rengeteg sok minden közül lehet választani, például mondjuk akár mesterlövészként is ki lehet képezni, de van itt, ami a felkeléseket, lázadásokat oszlatja, illetve van olyan, ami a rendőreink védelmét fogja szolgálni. Vegyünk neki egy ilyen pajzsot, illetve vegyünk neki egy ilyet is. És akkor ez azt jelenti, hogy egyszerre csak egy valamit lehet neki venni. Kéne nekem egy olyan rendőrautó is, ami tömegoszlatásra alkalmas. Például mondjuk ez jó lehet, mert itt több rendőri egység van. Egyiknek veszek egy olyat, ami mondjuk tömegoszlatásra alkalmas, mondjuk ez a paprika spré, ez jöhet Mészáros Karolnak, és akkor ezzel hatékonyabban tudjuk majd a különböző lázadásokat, felkeléseket, habár kis hazánkban pártunk és kormányunk ellen egészen biztos, hogy senki nem akar felkelni, lázadozni, de ha véletlenül mégis, meg különöbben is, ez csak egy fikció, ez a játék, akkor megoldható legyen az, hogy ez a fikcionális tech hatékonyan el tudja hárítani azokat, akik guruló dollárokat merészelnek elfogadni, illetve nem tisztelik Magyarország szuverenitását. Az iróniát remélem értettétek. És akkor itt látható, hogy mi az, ami még raktáron van. Sok minden közül lehet választani, például mondjuk a tűzoltóknál, és ezt meg lehet nézni, hogy mi az, ami közül tudunk választani. Itt azért lényegesen egyszerűbb, tehát ezek lesznek azok, amikkel majd a különböző szerelési munkákat lehet elvégezni, illetve nagy tüzek esetén ez a gázmaszk, ez egészen biztos, hogy jól fog jönni, illetve ez jelenti az alap tűzoltó készüléket. Ránézek még a mentőkre, a mentőknél pedig még egyszerűbb a képlet, van, ami az elsősegélynyújtáshoz használható, van, ami a gyógyításhoz,
Ez majd kiderül, hogy mi a különbség, illetve vannak az életmentő eszközök. Itt is nem ártana azért, hogyha őket föl tudnánk szerelni. Ezzel jó ki fogjuk költekezni magunkat, de úgy láttam, hogy a jelenlegi kerület mennyiséget ezzel az ember mennyiséggel azért ki fogjuk tudni szolgálni. Az más kérdés, hogy most 6 emberrel kevesebb lesz a következő körben. Nézzük is akkor a következő kört. És akkor ezeket a drónokat is lehet reptetni. Lehet, hogy könnyebben meg fogjuk találni így az emberünket. Jó, ide biztos, hogy olyan hajó fog kelleni, aki őt el is tudja szállítani, majd bombafenyegetés. Bombafenyegetés, ahhoz nekem olyan kéne, aki pont tudja kezelni a bombát. Hát ekkora mázlim szerintem az életben nem lesz, mert pont az az egység van közelben, aki ezt meg tudja oldani, és akkor itt a gép az majd végzi a maga dolgát. Itt valaki a kocsmában erős gyereknek érzi magát, itt valaki nyilvánosan ivott, hát ez bűnnek számít? Na jó, lehet, hogy bizonyos helyeken igen. Alapvetően valóban nem szabad sört inni az utcán. De attól még jó. Itt szerintem ezt mindjárt kezelni fogják. Ez sajnos eléggé messze van, megint Csepel külsőnél. Szerintem a következő körben tuti, hogy ezt majd itt ki kéne oldani. Mert akkor így is át fogunk tudni menni majd a Dunán keresztül. Egér út 119. Rájöttem egyébként, hogy azért vannak ezek a kamuszámozások, hogy ne lehessen fölismerni 112, what's your emergency? ezeket. Haló, haló, miben segíthetünk? Hello? Ó, drágám, milyen kódra van szükséged? Ja, a PIN kódra. Are you in danger? Veszélyben vagy, drágám? Ma'am, you've reached 112. Do you have an emergency? Ja, hogy nem tudja használni a telefonját. Oké. Hát igazából oda küldenék valakit, de most nem tudok mit csinálni. You'll need to contact your service provider. Menjek közbe ide. Have you tried 1, 2, 3, 4? Ja, igen, lehet, hogy... Ez meg fogja oldani a problémát. All cell phones are set up that way. Even if it's locked, you can still call 112 if you have an emergency. We need this line for people in real emergencies. Ezt nem sikerült megoldani, de majd úgyis kiderül, hogy mit kellett volna itt csinálni. Fire unit. Mi történt itt? Ja, csak egy sima épülettűz. Ezt pedig így gyorsan utol tudjátok érni, de igazából akár még itt is be tudjuk ezt fogni. Valaki még? Megint a graffitis bácsik. Fiatal gyerekek. És most a Dunán senki sem fuldoklik. Cica a fán, na azért nem fogok nagy egységet kiküldeni. Gyanúsított. Ezt úgyis be kell majd vinni. Már mehetsz is oda. Persze, hogyha 50 000 forint alatt lopott, akkor az csak szabálysértés, nem bűncselekmény. Ezt meg már itt oltják, csak lassan.
Igen, hát nem úgy működik, hogy uk-muk-fuk megcsináljuk ezt. A jó munkához idő kell, de néha a rosszhoz is. Itt egy fuldokló, azt ki fogjuk menteni, illetve valaki rossz irányba hajt. 112, what's your emergency? Haló, haló, Karen Gessler, please send police to the restaurant Gessler Karen. urgently. Tubó Katica utca. Elraboltak és megpróbáltak megmérgezni. What? How did they rob you? Hát itt a közelben a biciklis rendőr, de tulajdonképpen kettőt is I'm sending the police ki immediately. tudok küldeni, csak úgy egy kicsit kamuszagú az egész. Operator, police transport needed. Ready for action. On my way. Ezt itt vigyétek be, ezt is sikerült megoldani. Roger. Még egy kombinált eset. Ready for action. Receiving. Elég messze van a mentőautó. Ready for action. Itt van. 61 engine 61. Case resolved. És itt elég sok embert találtak, Awaiting orders. akik megpróbálták őket megmérgezni. Nem is lesz elég ennyi, hogy Operator. bevigyük Going to őket. the incident. 1499, what you want to put? Receiving. Reporting. Családi erőszak. Awaiting orders. On my way. 55 medium build wearing a white hoodie and Még egy bűneset. Még egy tűzcsap. De mondjuk még bőven van időnk. Igazoltatják őket, utoljára Karent. Még egyelőre nem vittek be senkit. De közben itt már elütöttek valakit. Na, mindjárt oda küldök valakit, viszont Going back to base. itt már mehetsz is. Jó, vidd vissza a bázisra, aztán már mehetsz ide. Standing by. Awaiting further orders. Ez egyébként itt tényleg egy veszélyes rész. Ja, és rá lehet is közelíteni, ha az ember akarja. Akár ennyire is. Vigyük be a családi erőszaknak az elkövetőjét. Lehetőleg ne az áldozatát, bár kis hazánkban azért az áldozathibáztatás az sajnos Going there. elég gyakran előfordul. Egy késelés. Gyertek ide fölfele a 11 kerbe, meg még följebb, mert az, hogy itt kavírnyáltok Budatétény külső, meg a Donát-hegyen, az senkinek nem jó. A reputációnknak a legkevésbé, na ez megint rossz irányba vezet. Hoppá! On my way. Itt tűzharc keletkezett, megpróbálták kirabolni a bankautomatát, sikerült Operator. Roger. elkapni. Starting patrol duty. Sultis Osvát gyanúsítottat, és Osvát Kalmár pedig megsérült. Nem tudom, hogy ezeket a drónokat mire lehet használni. Lehet, hogy csak a felderítésben jók. Awaiting orders. Valaki átment a piros lámpán. 10-4. On my way. Itt is egy incidens. returning to base. Awaiting further orders. Receiving. Stingray. Rescue 61 engine 61. És egyébként ez itt nem valós, mert a kelenföldi pályaudvar mellett nincsen kórház, bár van valamilyen kelenvölgyi klinika, de akkor már miért nem a Szent Imrébe viszik. Szerintem talán ennyire nem részletes a játék, hogy minden kórházat leszimuláljanak, de ugye ez sem mindegy, hogy milyen messze van Awaiting orders. valaki 10-4. a telephelytől. Már lehet pörgetni, szerezzük meg még amit lehet. Awaiting Ja, orders. még itt van egy vízbe esett autó is.
Elkapják őket, de úgy tűnik, hogy még kell ember, akik beszállítják, és ez még 5 pont. 11,5 milliót kerestünk közel, és 93%-os teljesítés sikerült produkálnunk az előző nap, és több emberünk elő is lépett. És most már viszont azt kéri, hogy adjunk hozzá egy új területet, legalább egyet, akkor ahogyan mondtam, ezt a Sziget-Szent Miklósi területet mindenképpen hozzá fogjuk adni az eddigiekhez, mert hogy itt tudunk majd a Dunán keresztül menni, akkor nyílik egy újabb lehetőség is, és esetleg akár a 23. kerületnek ezt a kis csücskét is lehet, illetve akkor még befogjuk itt a 10. kerületet, Kőbánya egy részét is. És akkor nagyon óvatosan sikerült terjeszkednünk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással ezt jelezzétek. Ez volt a 112 Operator második részének, és a Water Operations DLC-nek a bemutatása. A következő szerdán egy újabb DLC-vel bővítjük a játékot, és tovább folytatjuk a küzdelmet a gonosztevők, a balesetek és a tüzesetek ellen Budapest utcáin. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!